Sziasztok! Megnézzük, hogy a lelkitársaknál mi a helyzet, mi a jelenlegi szituáció, hogy vannak ők, hogy élik meg a kapcsolatukat. A lelkitársak az én tudásom, ismereteim alapján, illetve az én nézeteim szerint bárki lehet ez szülő, gyermek, rokon, barát, ismerős, akár egy tanító, vagy egy tanár, akinek az a dolga, hogy rávezessen egy útra, de lehet egy anyós, aki kifejezetten az a dolga, hogy megtanítson téged alázatra, vagy engem, szóval, hogy bármelyikünket megtanítsa. És ettől még lehet lelkitárs. Úgyhogy de most így nem határoztam meg más közelebbit, úgyhogy majd kiderül, hogy most milyen lelkitársakról beszélünk, és persze a neme sincsen meghatározva, lehet férfi és nő is, tehát nem csak ilyen vegyes páros, de az egyszerűség kedvéért így fogom nevezni, hogy a férfi lelkitárs és a női lelkitárs, azt kérlek helyettesíts be úgy, ahogyan szerinted jó. Na, akkor lássuk, hogy vannak ők. Mit lehet tudni erről a lelkitársi kapcsolatról? Hogyan van ez a lelkitársi kapcsolódás most? Milyen állapotban van? Milyen állapotban van ez a lelkitársi kapcsolat? Az biztos, hogy a kapcsolatot a szeretet uralja, méghozzá a mély, tiszta lelki szeretet, és már úgy tűnik, hogy ez a kapcsolódás elég régen kezdődött. Az is lehet, hogy gyermekkorban, jó néhányatoknál, de az is lehetséges, hogy akár előző inkarnációból jön. A lényeg az, hogy nem egy új keletű dolog, viszont lehet látni azt is, hogy a múltban történhettek olyan dolgok, hogy be nem tartott ígéretek, vagy féltékenységből, félelmekből eredő hazugságok, vagy őszintétlenségek, inkább így mondom, amikor nem voltatok egymással nyíltak, őszinték, úgyhogy itt ilyesmik láthatók. És akkor most megkérdezzük, hogy a féltékenységre még mit tudunk meg pluszban. Ez itt félelem, vagy mitől való félelem? Mitől féltek ők, vagy félt ebben a kapcsolatban bármelyikőjük is? Úgy látszik, hogy a női személyjelölővel jelölt női lelkitársnak voltak olyan félelmei a múltban, ami attól félt, hogy ő elveszíti itt vagy az önkontrollját ebben a kapcsolatban, vagy a korábbi tapasztalásai szerint elveszíti az énjét, az önmagát. Tehát, hogy attól félt, hogy ebben a kapcsolatban feladja megint azt, ami ő, csak hogy megfelelési kényszernek, csak hogy jó legyen. És lehetséges, hogy emiatt voltak itt az őszintétlenségek, amit itt az előbb is érzékeltem, függetlenül attól, hogy itt mély érzések voltak. Ez a kettő nincsen összefüggésben, ugyanis amikor ilyen megfelelési kényszerünk van, vagy ilyen félelmeink vannak, hogy nem vagyok elég jó, vagy hogy itt föl kell adni magamat, akkor azok bizony olyan sérülésekről beszélnek, hogy amit az általában mindenki
a gyerekkorában szed össze, vagy a másik eset, hogy hozza már magával, így születik vele együtt, szép magyar kifejezéssel mondva, de hát szóval, hogy örökölte. És akkor nézzük a lelkészt, hogy milyen mély lelki dolgok vannak itt még ebben a kapcsolatban. Mik ezek a mélységek? Az is lehetséges, hogy ez a kapcsolat fölborzolta azokat a mély érzéseket, amelyek ellentétesek a hozott mintákkal, és akkor itt az előzőhöz csatlakoznék, vagy kapcsolódnék, inkább így mondom, mert itt lehetséges, hogy például a hozott család minta az olyan volt, hogy távolságtartó, vagy például jellemző minden vízöntő jeggyel érintett személynél, főleg akinek gyakorlatilag szinte mindegyiknél többé-kevésbé megjelenik, aki vízöntőben van valamilyen jegye, hogy ő bizony fél az elköteleződéstől. Ez egyfajta jelzés arra, hogy az anyai vonalon ő hoz valami olyat, amivel bizony problémája van, és ennek a megnyilvánulása a belső gyermeki sérülések, amikor már nagyon erősek, de nem mindegyik esetben, hanem azt tapasztaltam, hogy amikor nagyon erős itt a léleknek a feladata, hogy ezt oldja meg, akkor így belső gyermek sérülésként is megjelenik. És itt erre érzek utalást, hogy az is lehetett a dolog hátterében, hogy nem merte megélni ezt a mély érzéseket, mert ez nagyon messze volt attól, amit ő otthon látott, amit ő csinált, ahogyan ő megélte eddig a dolgokat, és inkább hát elfutott, mondjuk így. Hát persze, mondjuk, hogyha a vízöntő jegyet nézem, ő az Uránusz uralma alatt áll, az megfogja magát, aztán hajat-homlok elmenekül, hogyha neki nem tetszik a dolog, meg gyorsan kilép az egész szituációból, úgyhogy itt ezek így összefüggnek, és itt lehet, hogy ez volt a múltban a félelmeknek, meg az őszintétlenségnek a hátterében, és ez most valahogy napirendre került ismét, olyan, minthogyha ezzel most foglalkozni kellene, és akkor most a szeretetre kérnék szépen, a szerelemre. Mert azt érzem, mintha ott akkor nem lett volna lezárva, mint ahogy mondtam is, hogy szépen ilyen befejezetlenül a levegőben lógott, vagy lóg az egész, és tulajdonképpen mindkét félben egy ilyen várakozást, vagy várakozás energiát hozott létre, hogy akkor ennek biztos van még folytatása, vagy ezt majd egyszer megbeszéljük, és olyan, mintha most jönne el az ideje, vagy legalábbis a lapok szerint lehetőség adódik az újrakezdésre, vagy a vágyak újbóli megélésére, vagy újrarendeződésére, felülírására, átalakítására a vágyaknak, tehát a korábbi vágyakat úgy átminősíteni, mondjuk, ami x évvel idősebb fejnek, kornak megfelelő. Szóval, hogy itt most azt látom, hogy úgy jön ide így a múlt energiája, hogy lehetőség adódik kijavítani mondjuk azt, amit egyszer már nem sikerült. És akkor megnézzük, hogy egyébként meg hogy gondolkodnak ők egymásról. Úgyhogy először kettőt kérnék szépen, hogy a férfi lélektárs hogy gondol a női lélektársa. Kettőt kérek, hogy gondol a férfi a női lélektársra. Mit gondol vele kapcsolatosan? És a nő hogyan gondol a férfira? Erre is kettőt kérek.
Hát a férfi, úgy látom, hogy ő tulajdonképpen egy ilyen nagy veszteségnek élte meg kettőjüknek hát valószínűleg, hogy volt szakítás, és most az látszik, hogy egy ilyen új ciklus, új kört indítanak, vagy jó lenne, ha azt indulna, és akkor a veszteségre kérnék szépen, hogy miért éli ő ezt így meg. És a állandóságra is. Lehetséges, hogy itt valamelyikőjük, vagy mindkettőjük időközben egy másik kapcsolatba is beleugrott, ami hát finoman fogalmazva se az a kapcsolat, amire vágyott, de olyan, minthogyha itt ez a szomorúság, amit az előbb láttunk, azok a menekülési kényszer, ami belülről hajtja az embert, hogy onnan el, mert ott meg kell mutatni valódi önmagamat, az ilyen menekülésre készteti, és ilyenkor hajlamos az ember az első lehetőséggel élni, és nem gondolkodik, hogy ennek hosszú távon milyen következményei lesznek, és csak hogy felejteni próbál, tehát ez megint a látszólagos megoldása a problémáknak, valójában ugye nem oldják meg ilyenkor senki sem, hanem csak így elszedjük azokat a fájdalmakat vagy érzéseket, ami elől menekül a személy. És itt mondom, tehát bármelyik lehet, vagy mindkettő is a múltban eljátszhatta ezt. És a női fél részéről pedig az látszik, hogy ő nagyon reménykedik egy új kezdetben, egy új szakaszban, és akkor a reményre kérnék még, hogy még mi mindenben kér, vagy reménykedik. És a gyermekre is kérek. Azt hiszem, hogy a női fél abban reménykedik, hogy a férfi talán módosítja az értékrendjét, módosítja azt, hogy hogyan áll a dolgokhoz, és ilyen kicsit naív dolog az, hogy úgy hirtelen észhez tér, és hirtelen meglátja a valódi értéket az életében, és hogy amit eddig ő értéknek gondolt, az igazából csak megbetegíti, és nem segíti a férfit, és a nő úgy látom, hogy ilyen gondolatokat táplál a másik személy iránt, és azt is, hogy az a kitartása, az a elköteleződése, ami a múltban, hát mondjuk azt eredményezte, amit, ugye kinél mit, akkor az talán változik. Tehát nem csak az változik, hogy újra indulhat egy kör, újra kezdhetnek egy kapcsolatot, vagy a kapcsolatokat, hanem azt is, hogy közben a férfinak mondjuk hát benő a feje lágya, és akkor megváltozik az értékrendje, megváltozik ahhoz való hozzáállása, a kitartása, szóval, hogy itt már-már ilyen kicsit naív, túlzottan naív reményei vagy gondolatai vannak itt a női félnek a férfival kapcsolatosan. De akkor megnézzük, hogy egyébként milyen érzések vannak bennük, bár itt azért látható, hogy hát van nem csak felszínes. Na, de akkor lássuk. Lássuk, hogy mit éreznek egymás iránt, és először 2 kérek a férfi, hogyan érez a nő iránt, arra kérnék szépen 2. Mit érez a férfi a nő iránt? És a nő a férfi iránt. Hát, ez nagyon érdekes. Az egyik azt bánja, hogy elváltak, vagy
ha nem váltak el, tehát hogy már mind úgy értem, hogy nem voltak ilyen különléti szakaszba, akkor lehet, hogy most a férfinak kellene vállást, tehát elválnia onnan, ahol van, de inkább itt az elsőt érzékelem, hogy ilyen hát ideiglenes elválás volt, ez lehet akár több évtizedig is, mint ahogy mondtam, tehát ez eredhet gyerekkorból is, de eredhet előző inkarnációból is, és akkor lehet, hogy ezt érzi a férfi is, hogy ők már voltak egy pár. Nem tudja, miért érzi, de olyan, mintha ők már valaha együtt lettek volna. Na és akkor lássuk a házasságot, hogy erre mit tudhatunk még meg. És akkor a bíróra is kérek. Az, hogy külön voltak, az nyilvánvaló. Az is, hogy a férfi ezt nagyon mélyen átgondolta, átértékelte, vagy még mindig átértékeli, hogy ez mit jelent az ő életében, hogyan éli ezt ő meg, és láthatóan nagyon rosszul éli meg azt, hogy nincsenek együtt, hogy nem találkoztak, vagy nem találkoznak még mindig, mert szinte belebetegszik ebbe a nehézségbe, ebbe az akadályba, ebbe a problémába, hogy ők miért nem találkozhatnak. És közben mondom, a női félő pedig hát reméli, hogy itt a szerelem újraindul, és akkor itt a szerelemre kérnék szépen. És a új gyerekre is azt kérem még, hogy tudjunk róla bizony. Lehetséges, hogy itt tulajdonképpen a várakoztatás a sors részéről azért is van, hogy ők nem lehetnek együtt, ugye ott az előbb ott van, hogy nehézségek vannak még mindig a kapcsolat újraindulásában, mert hogy azokat a lelki dolgokat, ami megakadályozza az ő nagymértékű lelki átalakulásokat, az bizony azt megvárják. Tehát, hogy addig nem lehet itt kapcsolódni, ameddig ez az, amiért tulajdonképpen ők külön mentek, az valamilyen szinten meg nem kezd, vagy el nem kezd megváltozni. És ugye azt mondtam az előbb, hogy a női fél részéről láthatóan itt mély érzések vannak, és hogy egy újrakezdésben reménykedik, de én úgy látom, hogy a másik fél részéről is úgy van. Tehát, hogy itt mindkét félben ott van a szerelem, mindkét félben ott van a vágy, csak másra helyezik a fókuszt. Az egyik azon gondolkodik, hogy mit okozott ez benne, a másik fél pedig, nem mondom így, csak vágyakozik. És itt most a férfit érzem tudatosabbnak, aki jobban rá hangolódik arra, hogy hogyan lehet, vagy mi kell ahhoz, hogy ők újra kezdjék a dolgokat. No, és akkor megnézzük, hogy akkor hogyan alakulnak, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Megnézzük, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Lesz-e itt megújulás, lesz-e itt valami új dolog, a kapcsolat, hogyan alakul ez a lelkitársi kapcsolat a következő 1-2 hétben, ez a kérdés.
hogyan alakul. Hát még akadályok lesznek bőven az újrakezdés, a valódi újrakezdésig. Ez főleg a nőnél szerintem mély depressziót is tud kiváltani, hogyha ő nem képes változtatni a hozzáállásán. Tehát azzal, hogy én csak akarom és várom, és jöjjön, és miért nem, és tehát hogyha csak ezt szajkózzunk, akkor soha az időpont, amikor jönni fog, az a sohába kitolódik. Mindenképpen kell energiaváltoztatás ahhoz, hogy változzanak a helyzetek. Tehát, ahogy Einstein is mondta, ugyanazon a szinten, ahol a dolgok, a problémák keletkeztek, azt nem lehet megoldani, tehát, hanem egy magasabb szintre kell lépni. Ez mindenre érvényes, hogy a vállás, a szétszakadás, a különmenés energiáján nem fog újra virulni az a kapcsolat, hanem azt magasabb szintre kell emelni, és a másik személyre nincs hatásunk, csak magunkra van hatásunk, ezért csak ezen a felen tudunk javítani, hogyha azt szeretnénk, hogy a kapcsolat minőségében változás álljon be. És mivel az energia az mindenhol ott van, és az mindenre érvényes, tehát az Einsteini megállapítás is, ezért nyugodtan mondhatjuk, hogy az érzések energiájára is pontosan ugyanez érvényes, hogy ha azon a szinten vagyunk, vagy maradunk, ahol a kapcsolat véget ért, vagy ami miatt a kapcsolat véget ért, azon a szinten nem fog újraindulni, illetve ha újraindul, ugyanaz a vége lesz. Tehát akkor lehet pozitív változást remélni, hogyha a változásban közreműködünk. Na és akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a betegség. Hogyan nyilvánul vajon meg itt ez a kapcsolatnak a a betegeskedése. Azt hiszem, hogy most közben azért hallgattam el, mert az jött közbe, hogy nem véletlen az, hogy ilyen rengeteg külső tényező van most, nem tudom mennyire hallatszik bele, ennyi zaj, amennyit most én itt az elmúlt pár percben hallottam, egész nap nem szoktam, és most valahogy azt érzékelem, hogy ennek a kapcsolatnak a megújulásához ilyen rengeteg, mindenféle ilyen külső akadályoztatásra lehet számítani, és addig, ameddig ezt így higgadtan nem tudjátok kezelni, addig esély sincs arra, hogy lehessen. Tehát az például, hogy én most itt folytatni tudjam, és újra, és ne zökkentsen ki ez a zaj, ehhez nekem nagyon ide kell figyelni, és nagyon arra kell koncentrálni, és nektek is ezt gondolom, hogy aki ebben érintett, neki is ez a legfontosabb, amit most tudni kell, hogy hiába fog történni, és fog történni nagyon sok minden, és arra nem az lesz a megoldás, hogy már megint mi történt, már megint közbe jött valami, mert tudtam, hogy közbe fog jönni valami. Nem, ez nem a megfelelő hozzáállás, ezzel még több bajt lehet előidézni, hanem a megfelelő hozzáállás ehhez az, hogy
én tudom, hogy ez a kapcsolat mire szolgál, miért jött az életembe, és hogy ez nekem milyen plusz töltetet ad, úgyhogy én hajlandó vagyok érte válni és küzdeni, és magasabb szintre emelni. És itt a bíró is a végén arra figyelmeztet, vagy arra akarja felhívni a figyelmet pontosabban, hogy ne bizonytalanodjatok el, mindegy, hogy milyen kommunikációt hallotok, igen, itt van ez is, amit most az előbb mondtam, hogy mindegy, hogy ki és mit fog beszélni. Ti a szomorúságotokat ne azt tápláljátok, ne a letörtséget, hanem kezdjetek el másképp ránézni erre, hogy oké, hogy ez történt. Na, mit tehetek én, hogy jó legyen? Mit változtassak én? És ne azt, hogy ő mit akar. Mert hogy tapasztalom azt is például az egyéni készítéseknél, hogy gyakran előfordul, hogy főleg a női fél megpróbál az exeknek egyfajta másolata lenni, mondjuk így. Tehát, hogy mi lehetett abban, amit szeretett a másik, és akkor hát azzal együtt élt x évet, és hogy akkor én is olyan leszek, és akkor erre azt tudom mondani, hogy ha azt úgy szerette volna, ahogy ti ezt feltételezitek, akkor ma is azzal élne. Vagy ha az annyira jó lett volna, akkor ma is azzal élne. De ő nem. De ő hozzátok jött először. De azt, hogy hogyan és miért ment el, no, az már más kérdés. De hogy amikor megismert titeket és odajött, akkor azt a pillanatot kell, vagy azt a lelki állapotot kell magatokban megkeresni, és azt tovább fejleszteni, hogyha neki akartok mindenképpen megfelelni, mert akkor te egy nagyon vonzó voltál. Az ő számára biztosan. És nem máshoz kell igazodni, hanem ott az akkori önmagadhoz. Azt kell megkeresni. És erre hívja fel itt a figyelmet, hogy ne bizonytalanítsanak el a külső körülmények. Ne bizonytalanítson el az, hogy most ki mit szól, hogy ő esetleg későbbiekben, amikor rossz kedve volt, amikor úgy állt hozzá, akkor akár olyat mondott, ami neked rosszul esett. Te keresd meg magadban azt az ént, aki voltál akkor, amikor te vele találkoztál, mert ott volt benned valami különleges. Különben nem állt volna szóba veled. Azt a különleges kell megtalálni, és fölfújni, és tágítani, és még minden energiát abba beletenni, és akkor abban kivirulni, kitágulni. És akkor, ha ezt meg tudod valósítani, akkor már nem fog érdekelni, hogy milyen bizonytalanság, meg külső tényezők jönnek, amik bele akarnak ebbe szólni a ti kapcsolatotokba, és akkor az üzenetre még kérnék szépen, hogy itt akkor mi az üzenet. Mert akkor nem leszel már kiszolgáltatva a sorsnak. Akkor már a saját életedet tudod élni. Most itt az üzenetre azt kérdeztem, hogy mi az üzenet akkor, és akkor erre válaszoltak, hogy ha ezt meg tudod csinálni, akkor nem leszel kiszolgáltatva se embereknek, se a sorsnak, se azt, hogy ki mit mond, és hogy most ő jönni fog-e, vagy hogyan történik, hanem akkor te fogod tudni. Szóval itt az a lényeg, hogy keresd meg, hogy kibe szereted bele. Mindig ilyen párkapcsolati tanácsadásnál is, ahol látszik, hogy még megvan a szeretet a felek között, ott az a lényeges, hogy vissza lehet-e menni, képes-e még visszamenni egyik vagy mindkét fél ahhoz a pillanathoz, amikor még emlékeznek, hogy szerették egymást, és még jól mentek a dolgok. És ha erre képesek, akkor onnantól kezdve az a párkapcsolat könnyedén helyrehozható. Ha nem találnak ilyet, mert esetleg nem is nagyon volt, csak a testi kapcsolódás,
akkor az már sokkal nehezebb, még hogyha gyerekről van szó, akkor is, akkor sem lehet a párkapcsolatot helyrehozni, legfeljebb csak a látszat kapcsolódást, de a valódi kapcsolatot, ha volt szeretet, volt szerelem, akkor megkeresni azt a közös pontot, azt a pontot, amikor még szuper volt minden, hogy oda visszamenni, és az a kulcs, az a megoldás. És ezt meg úgy lehet, hogy elkezded elhinni, hogy én megtalálom, hát én meg, az biztos. És akkor ennyi. Viszonylag ilyen egyszerű az egész. Na, körülbelül. Tudom, hogy nem úgy hangzik, de ettől még ez a hozzáállással lehet. Én nekem biztos, hogy ez mindig segített, és ebből szerencsés vagyok. Na, meg ez a másik, hogy amikor valami szuper pici dolgot csinálok, akkor azt ilyen hozzáállással tudom mondani, hogy én milyen szerencsés vagyok, akármilyen pici dolgot is tudok csinálni. Ez is elindíthat egy ilyen úton, hogy át tudom formálni magamat, és emelni egy másik szintre, hogy Einstein mondta, hogy a problémát egy más szinten tudjuk megoldani, egy ilyen pici lépés ez is. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek, és remélem, hogy sok mindenki tud ebből profitálni, mert ez nagyon fontos, hogy az életszemléleteket is ilyen módon tudjátok változtatni, mert innentől kezdve tényleg kisüt a nap, és hogyha ezt kellően sokáig csináljátok, akkor, vagy kellő akaraterővel, akkor képes megváltozni minden, mint egy varázslat, és akkor nem kell ilyenekért imádkozni, hogy akkor hozzon nekem ezt meg azt a teremtő, mert ő nem egy varázsló, nem azért van, hogy a mi kívánságainkat teljesítse. Mi vagyunk azért, hogy visszajussunk hozzá, hogy eljussunk oda. Szóval ebben is akkor tud változás bekövetkezni. És hogy itt vagy, azzal is jó úton jársz, és köszönöm szépen, és köszönöm, hogyha megírjátok a kommentben, vagy lájkoljátok, feliratkoztok a csatornára, hogy ezzel is tudjátok támogatni a csatornát, mert ez fontos nekem mindenképpen, hogy tudjam csinálni ezeket az ingyenes videókat. Hogyha személyes konzultációt kérnétek, akkor az a leírásban ott van, ahogy az oldások is, és a belső gyermekgyógyítás is, és minden más, ami még ingyenesen is megtalálható a weboldalon, hogy mindegyiken el lehet gondolkodni, át lehet olvasni, és hogy hogyan emeljétek, és hogyan változtassátok meg azt a nehézkesen működő kapcsolatot, ami miatt itt vagytok. De ha bármiben tudok segíteni, akkor keressetek nyugodtan. Addig is minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!